Mit jelent Budapest számára, hogyha megnyeri a 2017-es világjátékok pályázatot? Nagyon sokat jelent, hiszen egy olyan kiváló lehetőség lesz több szempontból ez a városnak, hogy megmutathassa magát. Egyfelől Budapest egy csodálatos város, azt hiszem, hogy nem csak mi, akik itt élünk, hanem aki ide látogat, ezt megerősítheti. Egy kiváló alkalom lesz arra, hogy megmutathassuk a világnak Budapestet más oldaláról. Másfelől megmutathatjuk a sportéletünket. Magyarország 459 nyári olimpiai éremmel rendelkezik, számos európai és világversenyt rendezett már ez a város, úgyhogy még egy kiváló alkalom lenne arra, hogy megmutathassuk, hogy hogyan tudunk szervezni, milyen a sportéletünk, és nem utolsó sorban azt is várnánk ettől a világjátékoktól, hogy újra lendületet kaphatna a sportélet, tehát minél több fiatal kapcsolódna be éppen az itt sikeresen megrendezett, és Magyarország szempontjából sikeresen megrendezett világjátékok alkalmával, hogy úgy sportoljon, hogy bekapcsolódjon a sportba. Nem szeretném, hogy összehasonlítsa a különböző pályázatokat, de mi Budapest előnye? Egyfelől ez egy csodálatos város, tehát ide bárki, bármikor nyugodtan jöhet, nagyon jó a közbiztonsága a városnak, másokkal összehasonlítva úgy érzem, a csodálatos környezet, a kulturális lehetőségek, a szórakozási lehetőségek, a szállodák, úgy érzem mindegyik külön-külön egy olyan lehetőség, amivel lehet, hogy a többiek nem rendelkeznek. Hozzátenném azt, amit említettem, hogy Budapestnek a sporttradíciói nagyon erősek. Tehát én szerintem nincs olyan tényező, amivel ne állnánk jól ebben a versenyben a többiekhez képest.